Hatékony, felelős, fenntartható, azaz versenyképes turizmus online megoldásokkal. Ez a Digiturizmo. Köszöntöm kedves nézőinket, illetve hallgatóinkat, ez a Digiturizmo. Immáron a 13. műsort készítjük Princinger Péter műsorvezető társammal. Nem különben itt van Mihálovics András, állandó műsorvezető társam, kollégám, barátom is, vendégünk pedig Oszkó Jakab Natália, aki számos minősége mellett most, mint a Magyar Turisztikai Program Alapítvány kuratóriumi elnöke kerül megszólaltatásra. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a felkérést. Köszönöm, hogy jöhettem, és üdvözlök mindenkit. Bemelegítő kérdés, lehet digitalizálni a fesztiválipart, vagy lehet digitalizálni a te munkádat? Elveszi a munkádat a mesterséges intelligencia és a fesztivál szervező robotok? Szerintem nem veszi el, viszont nagyon tudja segíteni, sőt egy csomó kényelmi szolgáltatással tudunk akár a látogatók felé is kijönni a digitalizáció segítségével. Én egyébként nagyon érdekes, mert ugye a Művésztek Palotájában kezdtem el a pályafutásomat, és én ott még úgy kezdtem el szervezőként dolgozni, hogy egy nagyon nagy szakadék is volt itt a szervezésben. A Wagner Fesztivál nagyon híres, nagy impresszáriójával, még faxszal kommunikáltunk. Ez mikor volt? Ez a 2000-es évek elején. Ő nagyon sokáig tartotta az, hogy ő faxban volt csak elérhető. Egy wagneri operaénekesnek 5-6 évvel előre telik meg a naptára, tehát gyakorlatilag megtiszteltetve érezned kell magadat, hogyha ő el tud jönni hozzád fellépni, innentől ez a gondolom, ő meg tudta szabni a szabályokat maga is. Viszont, hogyha jött egy mondjuk főleg amerikai ügynökség által hozott jazz vagy könnyűzenei felállás, ott már, hogyha fél órán belül e-mailben feltett kérdésére nem válaszoltál, akkor ráküldte a következőt, hogy are you okay? Tehát, hogy volt egy ilyen óriási szakadék itt a két típusú kommunikációban. Bocsánat, csak így azon pillanatban, hogy elkezdtük az adást, bele is csaptunk itt a sűrűjébe, azt tulajdonképpen talán elfelejtettük elmondani, hogy Oszkó Jakab Natália kicsoda, akit elsősorban a kulturális és a fesztivál szcéna szereplőjeként, egyik kult szereplőjeként lehet ismerni egy kis hazában, de egyébként nemzetközi tanulmányok, nemzetközi kapcsolatok szakértő is, és most itt történetesen úgy szerepel ebben a műsorban, mint szerintünk kettő, de javíts ki, hogyha rosszul gondoljuk, mint két digitalizációval szorosan összefüggő projektnek a igazgatója, a mentora, házigazdája, az egyik a Startup Safari, a másik a Ready to, ami annyit jelent ez a bűvös kifejezés, hogy rendezvény, ipari, digitális tudásközpont, ezt majd meg fogjuk kérdezni, és meg fogjuk tudni, hogy ez tulajdonképpen micsoda. Vissza az előző válaszodra, tehát a 2000-es évek elején, közepén csöppentél bele a digitális világba, hogyha jól értem, és ha nem értem rosszul, akkor eredetileg a fesztiválokhoz, a rendezvényekhez, a projektekhez kapcsolódó szervezési menedzsment feladatok terén jelent meg az életedben. Így van, ugye nemzetközi kapcsolatok szakértőként, egyébként kulturális diplomáciával foglalkoztam, meg a külügyminisztériumban is dolgoztam előtte, és úgy keveredtem a Művésztek Palotájában, és ott nagy nemzetközi nevekkel dolgozhattam, nagyon izgalmas időszak volt, nagyon sokan először voltak Magyarországon, viszont tényleg lehet, hogy akár műfaj szerint is váltakozott az, hogy kovakövekkel, vagy pedig internettel dolgoztunk. Egyébként te ezt hogyan éled meg, ezt az elharapózó digitalizációt? Személy szerint lehetsz végtelenül szubjektív, sőt, legyél is végtelenül. Hát nyilván vállalkozóként ez azért még erősebbé teszi azt az állítást, hogy 0-24-ben dolgozol, hiszen te jól felfogott érdeked az, hogy minél gyorsabban tovább lendítsd az ügyeket, tehát hogyha éjfélkor jön egy e-mail, akkor te éjfélkor megválaszolod. Különben jön az are you okay? Igen, vagy pedig azt kockáztatod esetleg, hogy lassítasz valamit, és utána itt a pillangó effektus miatt valami későbbi sokkal nagyobb baj történhet akár, úgyhogy nyilván van ennek egy ilyen árnyon oldala is, de közben meg nagyon szeretem, amit csinálok. Tehát én nem teherrenek élek meg egy e-mailt, amikor megkapok. Ez nagyon sokaknak tudom ilyen furcsa. A környezetet sem? Hát a környezetem nyilván azt látja, hogy sokat telefonozok, de hát ugye azért leginkább olvasok, vagy e-maileket kezelek le.
Egyfelől ez van, de közben én is nagyon értékelem, és minél jobban úgy próbálom a Művésztek Völgyét is a csapatunkkal megszerkeszteni, hogy minél több tere legyen a digitális detoxnak is. Ha meg szabad kérdezni, ezt egyébként majdnem minden vendégünktől megkérdeztük eddig, te saját magadat inkább tech optimistának, vagy tech pessimistának gondolnád? Én optimistának egyébként. Tehát Én egyelőre segítségként élem meg, és tudom, hogy ebben más vagyok, mert a műpában, amikor dolgoztam, nagyon sokáig nem lehetett a telefonra megkapni az e-maileket, az e-mailező rendszert beállítani, mindaddig, amíg új vezérigazgató nem lett, akivel már előtte más projekteken dolgoztam, és tudtam, hogy na, ő az első lesz, aki ráteti az e-mailjét a telefonra, és hát akkor gondoltam is, másnap, ahogy kezdett, másnap bementem az informatikusokhoz. Na mondom, most már megoldható, hogy rátegyük? Igen, előtte mindig volt valami biztonsági, ilyen-olyan nem is megoldható megoldás, de nyilván azt láttam, hogy nagyon sok kollégában ez zavart okozott, mert ahogy azt mondták, de hát akkor így bármikor jöhet a munka-e-mail. Jön is. És hogy mondom, hát alapvetően megérkezni eddig is megérkezett bármikor. Valóban onnan egy érdekesség, hogy addig ez egy kényelmi szempont is volt emberi részről, munkavállalói részről, hogy amíg nem vagyok bent, addig én végül is nem tudom látni és kezelni azt az e-mailt, de közben meg tud adni szabadságot, és gondoljunk bele, főleg a Covid után mennyire sok hibrid konstrukció Persze. létrejött, félig home office-os, vagy akár a gyerekneveléssel valljuk be, még a normál multis állások is alig voltak jól összehozhatóak, mert valahogy a gyermekekkel kapcsolatos intézményeink rövidebb ideig tartják bent gyermekünket, mint ahogy a munkaidő van, így pedig azért sokkal rugalmasabban tudjuk megoldani. Tehát megvannak a pozitív és árnyoldalai is. Oké, ez eddig a szervezési rész, a menedzsment rész. Mi a helyzet magával a tartalommal? Én úgy emlékszem, amikor legelőször, ez már nagyon régen volt, amikor legelőször voltam a Művészetek Völgyében, annak többek között, annak az élménynek az volt a savaborsa, hogy kilépek a zajos városi világból, és elmegyek egy csendes, majdhogy nem elvonulok egy csendes, természetes helyre, ahol más olyan emberekkel találkozom, akik szintén nem akarnak zavarni, se engem, se mást. Ezt nem öli meg a digitalizáció? Abszolút nem, és ennek például ugye én valahol a számok embere is vagyok, tehát én nagyon szeretek adatokat gyűjteni, és így sikerült a Művésztek Völgyénél is többszörösére utána a látogatói célcsoportot is kibővíteni. Na már most, amikor az elején itt ifjú titkánként beérkeztem, és értettem, hogy minek van ez a 100 oldalas fizikai műsorfüzet, még mindig, ennek mi a létjogosultsága, és azt hittem, hogy itt az applikációval, amit 2014-ben hoztunk be, akkor hátra hagyjuk magunk mögött 2 éve. Még mindig csak a 20% a látogatóknak jelöli be a visszamérések alapján, hogy használja az applikációt, meg hát látom is, műsorfüzeteznek. Tehát valószínűleg ebben a térben kell nem is analóg. fogod tudni, és valóban átgondoltam, hogy alapvetően egy ilyen egymáshoz képest ellentétes dolgot szeretném, hogy digitális detoxoljon, de applikációt használjon, ez nem fog összejönni. Tehát itt mindenki műsorfüzetez. Most Ezt akartam eljutottunk megkérdezni, én ebbe belekapaszkodnék egy kicsit, hogy a mi korosztály, szerencsére azért elég hosszú múltra tekintett vissza, mondjuk a Művészetek Völgye. A mi korosztályunk azonban lecserélődött a gyermekeink korosztályára, akik viszont a telefonjuk és az applikációik nélkül sehova, mindent ezzel intéznek, ezzel vásárolnak, ezzel fizetnek, ezzel szervezik meg a programjaikat, a találkozóikat, stb. Hogy lehet egyrészt a 2 korosztályt kiszolgálni egy ilyen környezetben, másrészt, hogy lehet digitális detoxra késztetni azokat, akik képtelenek enélkül élni. Nyilván itt senkit nem kényszerítünk semmire, tehát hogy mindenkinek... Lehet, hogy ez baj egyébként. Egyébként eldönti maga mindenki, de azt látom, hogy itt még a tinik is olyan érdekességként, a völgyes attribútumként kezelik, hogy itt műsorvezetezni kell. Tehát, hogy egy ilyen kalandjátékként ők is benne vannak a játékban. Tehát Karszalag is van még? Igen, abszolút, úgyhogy karszalaggal közlekedünk. Ebből is látszik, hogy régen voltam. Igen, van karszalag is ugyanúgy, és hát ugyanúgy ez a fizikai élményről szól. A digitalizáció nálunk odáig lép be, és ez egyébként a Magyar Turisztikai Program Alapítvánnyal is
abban próbálunk segíteni a szakmabelieknek, hogy a digitalizációt a fizikai élményedig való eljuttatásig juttasd el a látogatót, illetve amiben lehet akár... Tehát mondjuk a völgy bejáratáig, és onnantól... Tehát azt tett könnyűvé a számára, hogy hozzáférjen. És akkor innentől kezdve a többféle csatorna használata, és akkor onnantól kezdve a helyben az előző eseményeden való tartalmak születése, felhasználása, vagy például van a Restart konferenciánk a Magyar Turisztikai Program Alapítvánnyal, a Cognizen szolgáltató segítségével élőben egy AI az összefoglalja a panelbeszélgetéseket. Nem csak egy szó szerinti leíratot, de gyakorlatilag a panelbeszélgetés után 1 perccel van egy újságcikket Még egy róla. pillanatra ugorjunk már vissza ahhoz, amit az előbb említettél. Amúgy is megkérdeztem volna, csak azt hittem, hogy ez később fog előjönni, ezt az adatvezérelt működést. Ha jól értem, amit mondasz, ugye adatvezérelt turizmusirányítás, adatvezérelt desztinációmenedzsment, erről ilyen kicsit szuperszónikus, teoretikus szinten szoktunk beszélgetni, de ha jól értem, akkor ez a konkrét projekt működésében is meghatározó. Erről mondanál valamit? Milyen adataitok vannak ebből? Mit lehet megtudni? Hogy lehet ezeket használni? Meg maga az adatgyűjtés is érdekes, ugye már sokadik beszélgetés volt az, hogy az adat az alapja mindennek, majd a későbbi technológiai fejlesztésnek például, hogy mondtad, hogy visszamértek, hogy ezt lehet automatizálni esetleg, vagy még mindig kérdőíves felmérés, megszólítatok, reprezentatív, úgyhogy válaszolok is. Most mi lepihenjünk, és parancsolj. Na szóval, amikor a Művésztek Völgyébe itt a fiatal lendületünkkel többen beszálltunk, ugye volt egy visszaesés. Összesen a 13-as fesztiválon 2000 eladott jegy volt, tehát napi 200. És mi indítottunk olyat, hogy elővételi lehetőség, amit online indítottunk el, az akkor induló Tixával. Nem volt nagy marketing költségvetésünk, és akkor kezdtek el beindulni a Facebook és egyéb hirdetések. És az elég gyorsan kiderült számunkra, hogy ahhoz, hogy itt ezen hatékonyan hirdes, szükséged van bejövő adatokra. Tehát ismerned kell az alappopulációt, hogy ehhez hasonlóakat be tud hívni, és az elejétől kezdve elkezdtünk adatbázisokat gyűjteni a jegyvásárlók adatai alapján, és ez alapján az ő digitális elsőleges, ennek a 2000 első embernek a digitális lábnyomából, ami ugye a jegyvásárlás alapján megvolt, kezdtük el megkeresni azokat az országban, akiket még nem sikerült megszólítani. Gyakorlatilag egyszerűsítve ez az a modell. Ősszel van egy kívánságlista játékunk, ahol a látogatók jelezhetik, hogy milyen programot szeretnének, és ezzel még a GDPR előtt a teljes Facebook oldaluk like preferenciáit is átadták nekünk, az is egy nagyon-nagyon érdekes adatmennyiség volt. GDPR óta nyilván itt csak a meglévő e-mail cím, és egyébként meglepődnénk, hogy egy e-mail cím már mennyit elárul rólunk egyébként a Google eszközök világában és a Google adatbázisok világában. Azokat használjuk, itt mindenki beszáll a játékba, visszanyerheti a jegye árát, és gyakorlatilag van egy több tízezres adatbázisunk, ami alapján most már célzottan Meta platformokon, Google eszközök platformjain, TikTok platformokon tudunk. Az, hogy beszáll a játékba, az, ha jól értem, azt jelenti, hogy bizonyos információkat megad magáról, amik alkalmasak arra, hogy ez alapján ilyen célcsoportképzés, profilalkotás. Nem, ott a kívánságlistánál csak inkább az e-mail címét, csak már tehát ijesztően egyébként, ha az e-mail címet megvan, egyébként már gyakorlatilag nagyon sok adat megvan rólad. Igen. Az egy másik játékunk tavasszal, és az inkább csak ilyen érdekesség, mi megpróbáltunk látogatói profilokat összeállítani, és amikor már kint van a 3300 program a Művésztek Völgyéből, akkor megírod, hogy gyerekkel jöttél, barátokkal, így vagy úgy, és akkor adunk ilyen programajánlót. Egyébként ott is mérünk vissza, és ahogy kérdezted, egy vegyes módszertannal, tehát most már ugye a jegyértékesítés és a Művésztek Völgye saját fejlesztésében, saját kezében van a teljes adatmennyiséggel, amit itt el tudsz képzelni, és van egy fizikai kérdőívezés, napi több látogatót is, több kérdező biztos kérdez a 10 nap alatt, úgy bejön pár ezer kitöltés, illetve utána az összes jegyvásárlónak akár jegynyereményes incentívával kombinálva kiküldjük. És gyakorlatilag utána
a jegyvásárlói adatok attribútumait, összevetjük a kutatási jellemzőkkel, és most is, meg előző évben is kiderült, hogy teljesen reprezentatív a kutatás, és itt viszont tényleg a kutatásnál már a honnan érkezett, hogy mennyit költött, hol szállt meg, ezek mind megvannak, és ezt most Olaszországgal együtt 2 ország fesztiválján is megcsináljuk. Oké. Idáig megvan az, hogy mi mindent gyűjtötök, tudtok. Mire használjátok? Mi jön ki ebből? Alapvetően 2 felhasználása van. Az egyik ugye gyakorlatilag ezeken a platformokon egyre hatékonyabban szólítjuk meg a közönséget, és tudjuk valóban a célcsoportjainkat, meg a látogatókat, illetve azokat, akik ugyanilyenek, de még nincsenek ott, beszólítani, illetve ez pedig ilyen személyes szál, amikor 2011-ben szponzorációs felelősként csatlakoztam a Völgyhöz, pár klassz fényképpel és pár bekezdéssel próbáltam a marketingvezetőket ostromolni. Hát utána visszajöttek ezek a kérdések, hogy célcsoportok, stb. Tehát ma már bármilyen partneri viszonyban gyakorlatilag visszakérik ezeket az adatokat. És így tudsz meggyőző lenni, és idén is például a Vizát meg tudta így ezzel nyerni maga mellé a Művésztek Völgye, mert nem azzal jöttem oda, hogy klassz lesz, jó lesz a program, nézzétek, és viszonylag sokan szórakoztak jól, hanem úgy a kereszt kérdésekre, és akkor egy csomó robbantott tortával, meg kimutatással tudom számukra ezt bizonyítani. Egyébként ez nemzetközi tendenciában is, ha megnéztek egy Live Nation-t, ugye először felléptetett művészeket, majd saját jegy értékesítési platformja volt, majd elkezdett felléptető helyeket megvásárolni, klubokat, stadiont is vásároltak, fesztiválokat, és így 360 fokban az adatmennyiség alapján optimalizálják azt, hogy ki hol lép föl, és esetleg a Superstruct is mely fesztiválját tartsa meg a portfólióból. Most mindenképpen az az időszak volt Európa szerte, akár Spanyolországban is a Superstruct megvett 18 fesztivált, felét meg be is zárta. Most megszakítjuk a túrát, de a Digiturizmo folytatódik a szünet után. Most jöhet már az a rész, amikor elkezdhetünk foglalkozni azzal, hogy mi is az a rendezvényipari digitális tudásközpont, tudáscentrum, olyan zengzetesen szól a név. Kezdjük talán onnan, hogy mi volt az az igény, mi volt az a legsürgetőbb 1-2 probléma, amire reagálni akartatok ezzel a fejlesztéssel? Hát igazából ugye már az alapítvány 21-es megalakulása óta volt nagyon sok olyan probléma, amit alapvetően most egy ideig manuálisan próbáltunk adresszálni. Ilyenek voltak, hogy elkezdtük összeszedni az országban lévő összes eseményt, és úgy, hogy egy helyen legyenek a sport, az üzleti és kulturális események, mert ez nem nagyon volt így egybevezetve, és ha belegondoltak szakmai szempontból, hogy te most valamit, nem tudom, az MVM Dómba vigyél, neked mindegy, hogy amiatt nem szabad a létesítmény, mert esküvő van ott, vagy sportesemény, vagy ugyancsak egy koncertet akarnak odahozni, mint ahogy te hoznál. Úgyhogy tehát van az országos eseménynaptár, amit gyűjtünk, az országosan elérhető eseményhelyszíneket gyűjtjük, és hát valahol a Covid-nál is, amikor a Music Hungary Szövetségben elkezdtük írni a különböző kérelmeket, hogy esdekeljünk itt a megállított rendezvények világában, rendre elakadtunk a második mondatnál, amikor tisztelt kormányzat, az addig megvolt, és utána, hogy a jelenlegi szabályozás az darab ember életét befolyásolja, darab esemény nem tud megszerveződni, tehát hogy amikor úgy... Tehát így nehéz érteket érvényesíteni, hogy nem tudod, hogy mekkora kör. Igen, és akkor emlékszem ilyen kollokra, ahol szakmabeli társainkkal egymást, nem, szerintem vagyunk vagy 10 000-en. Nem, szerintem 100 000-en, és hogy írjunk 100, tehát hogy ez ilyen, tehát éreztük, hogy sokakat befolyásol, nem is beszélve akkor közvetlenül érintettek, közvetetten érintettekkel, illetve a másik az, hogy igenis a szakmánknak van egy GDP vonzata. Hogyne. Egyébként
annyira eljutott ez az üzenet, hogy aztán a mainstream médiába is, a gazdasági sajtóba az bekerült, hogy a Covid-válság egyik legnagyobb vesztese pont a rendezvényszervezés. Illetve a közvetetten a turizmust ugye hajtja a rendezvényszektor. Ugye tavaly is az egyik húzó ágazatunk volt, és most ugye 14%-os GDP turizmus szeletről beszéltünk gyakorlatilag. Picit több is. Nagyságrendileg, és akkor ha nincsen a rendezvényszektorról elég adat, akkor nem tudjuk megmondani, hogy ez egyébként konkrétan mennyire köthető direktbe a rendezvényekhez, és ez által mennyi egyéb GDP százalékról beszélünk. Ez például az MTÜ felé ezek az NTAK adatok már elkezdték mutatni, hiszen elkezdték a vendéglátós és szállás adatsorokat bekérni, és ott az attrakcióknál az összes rendezvényből csak a 2011/23-as zenés táncos törvény alá eső nagy szabadtéri rendezvények vannak, és már gyönyörűen kijön, hogy amikor megy a 2 szállás vendéglátás adatsor Debrecenbe, és van egy megugrás, ami gyakorlatilag se előtte, se utána nincsen. Na mi van ott? Hát a Campus Fesztiválnak az adatsora is megugrik. Tehát, hogy igenis így már az adatokkal végre kicsit kihúzhatjuk magunkat a családi ebéden, miért nem találsz magadnak egy rendes munkát, és miért pedig olyan sokra vihetted volna mondatokkal, lehet esetleg ugyancsak felvenni a versenyt, és elmondani, hogy nézd, igazából ez egy ekkora iparág, ilyen bevétele van, ennyi közvetett hatása van egyébként más iparágakra, tehát egy kicsit így családi szempontból is. Amikor belevágtunk ebbe a műsorba, én sok mindenre gondoltam, de arra nem, hogy a családi ebédnél jobban kiúszhatjuk majd magunkat a digitalizációnak köszönhetően. Hát igen, plusz egy előny. Ez így van, de azért ennek a szakmának valljuk be, így lassan kezdett el respektje lenni, meg lassan kezdték el felismerni, és egyébként most is azért egy multis beszélgetésnél, ha megnézitek, azt mondják, hogy hát ez a rendezvényszervezés, ez csak egy ilyen gyakorlatilag a hostess szintjére. Hát mert azzal találkozik, hát ugye a rádióműsorvezetőnek is ez az átka, hogy ugye te vagy a frontvonalban, és mögötted egy egész csapat készíti az egészet, és róluk kevés szó esik. Viszont azt kicsit dekódold nekem, kérlek, hogy ez a digitális tudásközpont, ez arra is jó, hogy én vagyok egy nagy vállalatnak a vezetője, és azt mondom, hogy kéne egy nagyon klassz évvégi partit rendezni a külső partnereinknek, vevőinknek, ügyfeleinknek, stb. És ha ide felmegy valaki, akkor talál majd világítóst, talál majd cateringest, talál majd helyszínt, talál majd zenekart, talál majd mókamestert, stb. Tehát egy ilyen adatbázis, mint egy ilyen virtuális család. Igen, egy 10 év múlva remélem. Egyébként azért első körben nyilván először magunk elkezdünk beregisztrálni, és több modulja is van, és megpróbáljuk több szolgáltatással is motiválni a szakmabelieket, hogy beregisztrálják az eseményüket, és innentől kezdve ők fogják tudni frissíteni az országos eseménynaptárban, vagy a helyszínüknek az adottságait, hogy mondjuk új technikát vettek, és akkor miért kell akkor kiugrani esetleg a helyszínkeresésnél. Jegyet is tudnak majd értékesíteni, de fenntarthatósági mutatókat is áthúzunk egyébként az egyéb céges nyilvántartással összeszövetkezve és együttműködésben, és akár egy ESG jelentésszerűben is segíteni, vagy ilyen ESG mutatóban, sőt a GSTC-nek mi az üzleti rendezvény, vagy rendezvény fenntarthatósági minősítését is Magyarországon elsőként ezen keresztül lehet majd direktbe igényelni, de jogszabályváltozásra, pályázati forrásokra is felhívjuk a figyelmét, kap majd egyből értesítést, és mondjuk nekem is ugye megvannak ezek a tabok nyitva, és frissítgetem, így értesülök pályázatokról, de ezt akkor segítve őket tudjuk automatizálni. Ha egy KKV erre beregisztrál, mert nem tudom, de majd kijavítasz, azért a rendezvényszervezésben gondolom rengeteg KKV van. Hát egyéni vállalkozó és mikro, a második K-t nem tudom hányan érintjük, vagy egyetem. Szóval, hogy nekik ez miért éri meg? Láthatóvá válnak? Bekerülnek egy nagy ilyen országos rendezvényszervező vérkeringésbe?
Ugye most van egy ehhez kapcsolódó, a platformra rákészítő mentorálási folyamat is. Már van 150 partnerünk, és nagyon rámentünk arra, hogy megpróbáljuk a legtávolabbi csücskökből is előszedni a partnereket, és itt valóban a láthatóságról van szó. Nagyon sok TikTokos, metás, egyéb digitalizációs anyagot olvashatnak, és fordulhatnak mentorokhoz, meg webinárokra is beléphetnek, ahol interaktív módon behozhatják a saját problémájukat, és akár segítünk az új, különböző hirdetési fiókjaikat is beizzítani, úgyhogy van egy ilyen legyél látható a térben mentorálási lába 27 végéig, és ennek hatására én úgy érzem, hogy akkor egyre többen fogják felismerni, hogyha a platformot használják, egyébként azon keresztül applikációt is tudnak majd, meg új weboldalt is szerezni, és közben, hogyha minél többen vagyunk, és többünk adata anonimizált módon ott van, akár egyébként, mivel kívánságlista játékot ezen keresztül is lehet majd berakni a saját rendezvényünkhöz, lehet, hogy tudunk majd válaszolni 5 év múlva, hogy hol ki a legnépszerűbb előadó, hol érdemes, ha te mondjuk Keszthelyen csinálsz rendezvényt, és te a keleti ország részről akarsz mindenképpen oda behívni látogatókat, akkor vajon milyen program az, ami őket a legjobban megszólítja, mik az ő szokások, tehát, hogy egy ilyen szokás és adat segítséget is kaphat az, aki ide belép. Ez már mesterséges intelligenciával fog menni? Köszönöm a kérdést, kedves András, pont ezt akartam kérdezni. A mesterséges intelligenciának igen lesz ebben valamennyi szerepe, hiszen ez az adatokról szól, viszont ugye, ahogy mondtam, egyelőre nincs adat. A legviccesebb egyébként a Művésztek Völgyénél igenis van már annyi adat 89 óta, hiszen most július 24-től augusztus 2-ig 35. alkalommal kerül megrendezésre, hogy simán be tudod írni egy-egy olyan helyszínnél, ami már mondjuk legalább 5 éve van, összeállítja neked 2 másodpercen belül a teljes 10 napos programot. Hiszen van elég, 89 óta elég programanyag ahhoz, hogy összeállítsd olyanra, mint amilyen eddig. De arra már nem fog tudni neked válaszolni teljes joggal, vagy jól belőve, hogy egyébként mi az az újdonságokban, ami új elem, hozzáilleszthető esetleg jól. Úgyhogy megpróbálunk például a jogszabálytárnál segíteni AI-jal, de azért nem mindenre alkalmazható jól még. Az előbb, amikor erről beszéltél, akkor az motoszkált a fejemben, hogy tudjuk-e körülbelül azt, hogy ez hány vállalkozásnak, hány szervezőnek, hány helyszínnek, hány fellépőnek, tehát egy mekkora körnek fog működési teret jelenteni, ha lehet így mondani, illetve, hogy ez már van, vagy majd lesz? Ez részben, ugye a manuális részét már 21 óta csináljuk, viszont most egy EU-s pályázati háttérrel felvérteződve nagyon sok mindenben tudunk automatizálni és leprogramozni részeket. Az a teljes programozási csomag szerintem januárban lesz elérhető, így a mostani tervek alapján. Azzal kezdtünk neki egyébként válaszolva még, hogy megpróbáltuk felmérni ugye az igényeket, meg hogy az alapján jöttek ezek a modul ötletek is még pluszba, hogy kinek mi az igény. Egyébként ugye a kártyát mondták nagyon sokan, itt ugye ez egy ilyen országos kedvezménykártyát is tud kezelni majd ez a rendszer, és ez alapján egyébként tehát valami később lesz, de folyamatosan a mentorálás rész az már most elérhető, és folyamatosan ezzel építjük is az adatbázisunkat, és próbáljuk elérni. Viszont amikor elkezdtünk az egésszel foglalkozni, sőt, még tavaly a KPMG csinált nekem egy szektorfelmérés, sportüzleti és zenei rendezvényeset. Nagyon nagy probléma van, hogyha te csak az Opten vagy valamilyen cég nyilvántartó adataiból indulsz ki, mert a rendezvény szervezés teorszám a legnépszerűbb. Az gyakorlatilag bármivel is foglalkozik. A Jolly Joker. Szerintem még az én cégemnek is van rendezvény. Igen, leginkább úgy jellemezném, hogyha rámész egy-egy fesztiválra, most nem árulom el, de az egyiknél rámész, és akkor az ASF-eket megnézed. Általában aki ott az adatvédelem, meg az ASF-ben megemlítésre kerül a főszervező. Van olyan fesztivál, ahol viszont pont tűzifa
tárolással foglalkozó cég a főszervező, tehát valahogy olyan, mintha per definíció a fő tevékenységben rendezvényesek nem rendezvényszervezéssel foglalkoznak, akik pedig a rendezvényt szervezik, teljesen más teor szám alatt vannak. Úgyhogy emiatt az, hogy ez még mindig valójában nem tudok. mekkora? Még mindig nem tudom, hogy 10 vagy 20 ezer. Az előadóknak van egyfajta egyébként transzparensebb lajstroma, legalábbis azoknak, akik már valamit úgy alkotnak, és esetleg rádióban is sugározzák, hiszen az Artisius. Ugye az Artisius az, aki számon tartja az előadókat, behajtja ugye a műsorsugárzóktól is a pénzt, és ezt úgy tudja továbbadni a szerzőknek, hogyha ők beregisztrálnak náluk. Tehát az a szerző, aki eljutott oda, hogy szeretne valamilyen szerzői jogdíjat, vagy előadói jogdíjat kapni, vagy visszaosztást, az beregisztrált náluk. De valószínűleg ott sincsenek mind meg, mert lehet, hogy a fiatalabb, most youtuber generációból pont igazából azt mondják, hogy a YouTube-ból több bevétele van, igen, és így nem érdekli. Igen. Érdekes kitekintés, és villancs meg egy másik orcádat is kérlek így a beszélgetés vége felé. Ugye a Startup Safari Budapestnek is a vezetője vagy. Hogy látod, van tere az innovációnak, vagy megfordítva kérdezem, van érdeklődés a turisztikai innovációk iránt? Startup szinten? Abszolút, hiszen nagyon sok egyetemen vannak ilyen vállalkozásfejlesztési programok, nagyon sok egyetemistát próbálnak serkelni, ugye van például a Check-in nevű turisztikával foglalkozó, ott is van például ilyen verseny, de én rendre szoktam zsűrizni mindenféle pitch versenyeken, és ami nincs turisztikainak meghirdetve, ott is bukkannak föl turisztikai megoldások. Ha belegondoltok, ehhez könnyű kapcsolódni, fiatalként pláne, az így ilyen első témák között van, hogy mondjuk te mindenképpen meg akarod a sörfesztiváloknak az életét váltani, mert többször álltál be olyan kézműves sörös pulthoz, ahol mire végigálltad, már nem volt a kinézett sör a kínálatban, és te erre akarsz applikációt fejleszteni, persze utána majd megtudod, hogy miért nincsen erre applikáció, de hogy azért elég, én azt látom, hogy nagyon sokan vágnak bele ebbe a történetbe, a turisztikai életüket abszolút közvetlenül befolyásoló egy impulzus hatására. És maguk a turisztikai vállalkozások mennyire innovatívak? Azt hogy látod? Aki már benne van, aki már tudja, hogy úgyis elfogy a sör, mert 30 korsóra méreteztem a kínálatomat, és ez jó is így. Mondjuk azt ki, hogy azért a turisztika az egy nehéz szakma, nehéz vállalás, legtöbb esetben atipikus foglalkoztatási konstrukció, általában este dolgozol, tehát akkor dolgozol sokszor, amikor más szórakozik, tehát azért egy 9 to 5-ot itt kevésszer tudsz elérni. Nagyon sokszor fizikai munka is, és nagyon sok hétvégézéssel is jár, tehát bármennyire csábító is nagyon az elején, azért nagyon sokan ki is hullanak az úton, és inkább valamilyen más területre vetődnek. Tehát ötlet szintjén ötletelnek. Azt látom, hogy azok, akik a nagy rókák és régóta régi motorosok a szakmában, ők azért nehezebben mozdulnak, mind a vendéglátóipari vagy egyéb területeken, akár szállodás területeken. Szállodánál sem mindegy, hogy egy multilánc része, vagy egy magánszállásról beszélünk, szóval itt azért nagy szakadékok vannak, és ugyanúgy rendezvényeseknél is. Például most ezzel a mentori programmal értesültem arról a kézműves típusról, akik csak vásárokon árusítanak, tehát nekik nincsen se webshopja, semmi, üzletük. Igen, és nincsen saját üzletük, és ők például a Művészetek Völgye meg a karácsonyi vásár között élik az életüket például, illetve még egy-két ilyen vásáros történettel. De kell digitalizálódni egy turisztikai vállalkozásnak? Feltétlen? Most így látva ezt a mindent átható világot, mesterséges... Abban, hogy megtaláljanak, igen, hiszen nagyon nagy a zaj, és ha nem látszol, és már pedig nagyon nem látszik nagyon sok szereplő, akár rendezvényszervező szereplő, tehát hogy őszintén szólva én is
azt feltételeztem, hogy itt mindenkinek csillivilli honlapja kell, hogy legyen, hogyha rendezvényt szervez, hiszen így fog a látogató eljutni hozzá, és nem. Tehát amikor elkezdtük begyűjteni a potenciális partnereket, nagyon sokan ugye ezeket a digitális eszközöket még úgy használják, például idősebbek, hogy de hát egyszer már beruháztam egy honlapra. És ugye azt kell felfogni, hogy ezek az eszközök, az applikáció meg a honlap, ez a hiába nagyon drága, de gyakorlatilag évről évre meg kell újítani. Nagyon felgyorsult a vizuális kultúra körülöttünk, vizuális trendek, tehát ezt folyamatosan kell gondozni, és ebben viszont főleg több ideje a szakmában lévők erre úgy tekintenek, mintha az irodai bútorokat, ahogy megveszi az emberet, nyilván igen, nem évente dobálja ki. Sajnos azért a honlap az ilyen. Egy utolsó kérdés a végére, mert elfogyott az időnk. Turizmus és digitalizáció témában te hogy látod, milyen kérdéseket és kinek lehetne nekünk feltenni? Kinek passzolnád ezt a labdát? A mesterséges intelligencia kifejezést kerüljük, mert mindenki úgyis azt javasolja, tök érthető okokból, de azt magunkból is csináljuk. Neked van olyan szelete a turisztika digitalizációjának, ami így kicsit még a rendezvényeshez volt kapcsolódva, ugye meetupokat tartunk, és az egyik legérdekesebb és innovatívabb megoldáscsomaggal a Budapest parkosok jelentkeztek egyébként, és megmutattak olyan szeleteket, ahol például, csak lelőve persze, de hogy az egyébként fizikai, vagy nagyon kétkezi, például backstage menedzseri pozíciót, hogy tudja például az ő rendszerük úgy megkönnyíteni, hogy a beérkező ridert összeveti a pult készletekkel, és a hiányzó elemekből egyből egy kifli megrendelést generál. Na nagyon jó. Jó téma, jó ajánlás. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Oszkó Jakab Natália volt a vendégünk, a Magyar Turisztikai Program Alapítvány elnöke, ennyi fért bele a Digiturizmó műsorába. Jövő héten is jelentkezünk. Most a rendezvényipari, illetve a fesztiválipari innovációkról és digitalizációról beszélgettünk, akkor pedig a digitális desztináció menedzsmentről fogunk beszélgetni. Horváth Terézzel, a Visit Balaton desztináció menedzsment iroda vezetőjével. Köszönjük szépen az adás iránti érdeklődést, a figyelmet. Köszönjük Natáliának, hogy elfogadta a felkérésünket, és búcsúzik Mihálovics András és Princinger Péter. Mindenkinek legyen szép napja, a viszontlátásra, viszonthallásra. Köszönjük! A Digiturizmó most elköszön, de a digitalizáció nem áll meg. Jövő héten csütörtökön újra, ugyanitt várjuk Önöket előremutató turisztikai beszélgetésekkel.